You said you spoke with several leaders. Was Prime Minister of Slovakia, Robert Fico, among them? And if yes, what did you talk about? Nem beszéltem Robert Fico miniszterelnök urak. Ha jól értem, ők is kiadtak egy közleményt, hogy ha nem is üdvözlik, de elfogadják a választás eredményét, és készek kooperálni és tárgyalni a megválasztott új magyar vezetéssel is. During the campaign, Robert Fico said if Tisza wins, he expected relations between Hungary and Slovakia be worsened. Do you think so as well? Én ugyanazt tudom mondani Robert Fico álláspontjára a kampányban, mint a többire, akár Vučić elnök úrra, akár az amerikai elnök állásfoglalására, hogy ezt tudjuk be kampánytámogatásnak. De ez teljesen normális. Ők szövetségesek, közeli szövetségesek, talán túl közeli szövetségesek is voltak Orbán Viktorral, és biztos maradnak is. De ettől függetlenül a szlovák miniszterelnöknek és a magyar miniszterelnöknek törekednie kell a lehető legjobb viszonyra. És mi erre fogunk törekedni. Ezt is elmondtam világosan. Teljesen mindegy, hogy Robert Fico miniszterelnök úr, vagy éppen az önök köztársasági elnöke mit gondol a világról, milyen párthoz tartozik. A Szlovákiában élő több százezer magyar honfitársunk miatt ez egy elkerülhetetlen dolog. Ha nem is akarnék jó viszonyban lenni, akkor is jó viszonyban kellene lennem a szlovák vezetéssel. De, és itt van egy nagy de, rendeznünk kell bizonyos dolgokat. Az meg még kevésbé elfogadható, hogy olyan jogszabályt fogadott el a szlovák parlament, és utána írta alá a szlovák köztársasági elnök úr, amely börtönnel fenyegeti azon szlovák állampolgárokat, köztük a magyar származású szlovák állampolgárokat, akik kritizálni merik a Benes dekrétumokat. De én remélem, hogy Robert Fico egy kipróbált, tapasztalt politikus, úgyhogy szerintem meg fogunk tudni állapodni ebben. Remélem.